Sziasztok! Itt vagyunk a Duna felvidéki szakadán, Závodi Feri és apukája megkívásából. Mit fogunk most látni? Bemutassuk nektek a folyóvízi harcsázást, hogy mi hogy csináljuk. Tartsatok velünk! Sziasztok! Másfél óra autót után érkeztünk meg a Duna felvidéki szakaszára. A táj lenyűgözött minket. A Duna ezen szakasza tökéletes és gyönyörű. Pár perc várakozás után megérkeztek Ferikéjék is. Üdvözöltük egymást. Kis taktikai megbeszélés, beszélgettünk a csónakról, majd bepakoltuk a cuccokat, és már vizen is voltunk. Pár perc csónakázás után érkeztünk meg a táborhelyre, addig is finom sörökkel mulattuk az időt. Artlist.io. Hétről hétre nézzük itt a Ferikéknek a fotóit irigykedve itt az élő folyón. Ugye mi sokszor csak tavon horgászunk. Avasd már bennünket a titokba egy kicsit, hogy mi az, ami adja a halat, hogy mi a szerelés maga. Ugye, amit tudjuk, hogy legtöbbször nem a szerelésen múlik, tehát hanem az, hogy hova rakod, de először beszélünk a szerelésről, hogy mi ez? Beszélj róla egy kicsit. Abszolút semmi titok nincs a szerelékben. Egy uposzt használunk, nagyobb halakó, kettő tűvel, egy egyes tűvel és egy hármas tűvel, vagy két egyes tűvel, attól függ, mikor milyen csali halaink vannak. Ahogy látjuk, ott fönt van neki egy ilyen csúszó, de ez lehet akár egy sima karabiner is, tehát ezt lehet helyettesíteni. Mondjuk én is ezt használom, én is szeretem ezt. Ez ugye főleg akkor jó, hogyha az ember csak sima fenekezőként használja, de így kővel is tökéletesen működik. Ugye ezt le lehet szedni, anélkül, hogy megbontanád a kötést. Viszonylag elég nagy hórukat használtok. Mekkora csalihalakat használtok ehhez? Hát szeressük a nagy csalihalakat, úgyhogy ha tudunk fogni, még ha módunk van rá, akkor másfél kilós, két kilós paducokat is, dévérekkel is szívesen csalizunk. Hát ti most nem érzitek, de nekem van itt a szőr föláll a kezemen, végsimítod a monofilzsinort, és teljesen érezni, ahogy a gereben fogok ezt végigkoptatták, ez már fogott halat. Az ember beleborzong. Ez egy körülbelül, ahogy nézem, ez a mi általunk forgatott ilyen 20 g-os úpóz. De ez lehet bármilyen másik is, tehát ennek nincsen jelentősége. Tehát végülis egy sima sallangmentes, egy egyszerű folyóvízi úpóz szerelék ez. A titok valószínűleg az, hogy hova tesszük le. Ugye itt nálatok a Dunán nem lehet csak az itt fogott csalihallal csalizni. Ugye többnyire paduc, vagy amit éppen tudtok fogni. Innen is látszik, azért sokkal nehezebb a dolog, mint mondjuk nálunk Magyarországon. Akár csali kérdésben, hogy azért itt teljesen az alapoknál kell kezdeni, itt féderbottal neki kell állnod, komolyan csali halat fogni, ahhoz, hogy ezt az egész dolgot tudjad hozni, az itteni szabályoknak meg tudjál felelni. Hát ez is nehezíti úgymond az itteni harcsahorgászatot, és még mindig itt leborulunk, itt ez a brutál fogások előtt, amit az utóbbi időben produkáltok apukáddal. Nem tudom, hogy esetleg valami titok, valamiről tudsz esetleg mondani, titkos csali, aroma, nem tudom, valami... Nincs benne semmi titok. Nagyon sok időt kell rászállni, nagyon sok energiát. Igen, azt néztem, hogy azért viszonylag komoly csónakot állítottak elő, és a tábor is viszonylag komoly. Tehát, hogy minden igényt úgymond kielégítő. Tehát látszik az, hogy kijöttök, és rengeteg időt tudtok erre az egész dologra rászállni. És jó helyet választotok, mert valamiért mindig adja a halat. Tehát, hogy ezért jöttünk mi is ide. Feri, esetleg. Általában hova szoktad rakni az upposzt, vagy hogy csinálod? Törésekre, gödör mellé, kőzárás mögötti burványokba szoktunk horgászni általában. Mély vizeken? Nem, a csekély töréseknek a tetején inkább, vagy még a töréstől visszább a csekély részeken. Na, éjjel szerintem a csekély rész sokkal jobban megy, mint a mély. És hogy választasz helyet? Tehát amikor azt mondod, hogy hétvégén elmegyünk horgászni, azt mondod, Fater, figyelj, indulunk horgászni hétvégén, hogy van a helyválasztás? Hogy választjátok ki? Hát előtte már valószínű kijövünk körülnézni a Dunáról, megnézzük mekkora a vízállás, hol lehet menni, és közös megegyezés alapján, amelyik helyet a legjobbnak véljük, oda megyünk horgászni. És mi alapján választatok? Vízmélység, csali halak jelenléte? Minden szempontot magunk elé teszünk, és úgy választunk helyet. Nem tudom, de jól csinálják, tehát hogy valamit jól csinálnak, mert a fogások jönnek. Vadvizen, helyi csali hallal, nehezített körülmények között, ugye a mi bizonyunkhoz képest. Úgyhogy szerintem a csali hal nagyon fontos dolog ebbe egészbe. Sok időt rá kell szárni a tökéletes csali halra.
Hova rakhatom a bal? Következő bot után kéne minél közelebb. Egyenes mehetsz a lépcsőnek. Ahogy hallottátok, maga a csalihal az egész harcsafogásnak az alap. Ahogy a videón is látjátok, nagy disperzites vedérrel készülnek Ferikéjék, tele szemes takarmánnyal. 24 óra alatt ezekből a disperzites vederekből akár 2-3-at is beszórnak, nem sajnálva a kaját a halaktól. Ez megtérül, hiszen nem csak a keszekféléket, paducokat csalja ide ez a rengeteg takarmány, hanem velük együtt magát a harcsát is. Together we are invincible. Akkor nézzük meg, hogy hogyan is történik ennek a szakítónak a főrakása, mekkora köveket használhatok, hogyan folyik el. Ugye itt vannak már összegyűjtött kövek, itt a szerelésünk, már itt van, meg van előre kötem. Mekkora szakítót használtok? 38-asat használunk duplán. Ez duplán. A legvékonyabb, amit használunk, mert kellemetlen, mikor éjjel újra kell húzni egy hajó véget, vagy egy kordalék fa véget, vagy bármilyen dolog véget. Így van, amúgy mi is körülbelül ilyen 30-as körül használunk sima tavakkor is, tehát ez a folyóvízen egy abszolút reális dolog. Tényleg szeretem precízen megcsinálni. Hát valószínű azért fogsz, nem? Hát lehet, hogy van benne valami. És melyik a jó kő, Feri? Hát én minél nehezebbet használnak szívem szerint, ami még annyira nem nehéz, hogy két kézzel, vagy egy kézzel ne lehessen vele dolgozni, de mégis azért olyan, hogy a víz ne vigye el, még jöjjön ez véget, újra húzni véget. Ilyen kő szerintem Amerika, mi? Tökéletes. Aha. Tehát élet, ami. Amire azt mondja Feri is, hogy tényleg nagyon jó. Jól jön. Tehát ez a lapos, viszonylag szerintem egy ilyen hosszúkás, könnyű kötni. Aki folyóvízi harcsázást csinál, az erre figyeljen, hogy hosszúkás legyen a kő. Azért látjátok, hogy Feri is azért, már kiszálltunk itt a kőgátra, azért van egy pár kő, de azért megnézi, hogy melyiket szedi fel. Sőt, azért kifejezetten azt mondom, hogy keresgél is. Kő megkötése is csapatmunka. Egyrészt is sokkal hamarabb végzünk, másrészt pedig pontosabban tudjuk megkötni a köveket. Mivel a Duna ezen szakasza rendkívül gyors, így kizárólag csak az orbatűzés jöhet szóba. Így a hala sodrás nem tudja kifordítani, illetve a hal is sokkal kevésbé fárad el. Az ortűzésnél az egyes horgot mindig lerögzítjük, a másik kísérő horgot pedig a hal hasaljába, hátsó zónájába helyezzük el. Kettő hatvan. 260-as vízben, ne fogjon. Követ engedjen, ne? Jó.
több. Hello, hello! A lélek! Ó, nem érek rá, én ilyen egyébként. Menj oda, segíts neki! Lent van. Gyertek, nézzétek meg, hogy milyen bottartókat használnak itt, és mi a ilyen csőből készültet használnak, ugye, hogy a sóderba könnyebben le lehessen szúrni, és viszonylag hosszan, mert ha kevés talajt fog, akkor nagyon könnyen kihúzza kifordítja a sóderből a... Miért használtok ilyen bottartókat? Hogy minél kevesebb zsinórunk érjen a vízbe, mert ha alacsonyabb volt, akkor nagyon nagy öblöt csinált a zsinórra. Meg könnyebb is leszúrni, vagy az nem lényeg? Nehezebb ezt leszúrni, mert hosszabb, mélyebbre le kell szúrnunk, de megéri vele kínlódni. Aha. És sokszor ki van támasztva, látom kővel, vagy az csak ilyen biztosíték? Biztosíték, csak ki van támasztva. Volt már, hogy ebből kifordult? Nem. Vagy soha? Mindig meg szeretünk a biztosra menni. Láthattátok, micsoda koncentrációval jár egy-egy szerelék lehelyezése. A Duna sodrása rendkívül megnehezíti a helyzetünket. Egy-egy másodperc tévedés akár 10-15 méterrel arrébb rakhatja a szerelésünket. Nem beszélve a nagy hajóforgalomról, ennyi bot lerakása után úgy gondoljuk megérdemeltük a pihenést. Vendéglátóink nagyon finom pörköltel készültek. Milyen jó illatok vannak, azt érzem. Hú, az brutál. Gyere nézd meg. Ez gázon indult, ez csak itt lett a fa alatt. Én sem tudom, hogy. Ez csak itt lett. Szerintem ez vagy 20 kg hús, ez nem tudom, két marha lett levágva. Mutatunk valamit, aki esetleg most kezdené a folyóvízi horgászatot. Mi az, amikre ügyelni kell? Hát itt az éjszaka folyamán a víz, amint látjátok, lecsökkent vagy másfél-két méter a parthoz képest. És ha nem jól helyezitek el a csalihalas tárolókat, akkor akár szárazon is lehet reggelre. Nagyon kell ügyelni arra, hogy hova teszi. Itt elég nagy a hajóforgalom, ebből kifolyólag elég nagy a hullámzás. És ha nem jól vannak lehelyezve ezek a csalihaltartók, akkor a hullámzás folyamatosan töri a halat, és reggelre csak röglött csalihalaink lesznek. Úgyhogy érdemes úgy választani helyet, illetve haltartót, hogy ebbe a csalihalak át tudják vészelni ezt az állandó hullámzást. Reggel esőre ébredtünk. Az itt eltöltött 24 óra alatt kettő darab kapásunk volt. Mindkét kapás a törésről érkezett, ezekre a nagy csalihalak. A két harcsából egyet sikeresen partra tereltünk. Ahogy látjátok, a hal gyönyörű mintázatú. Igazi, vadvízi, dunai harcsa. Megérdemli, hogy visszakapja szabadságát.
Gyerünk vissza a folyóba. És szeretném megköszönni mindent, nagyon jól éreztük ebbe a 24 órában magunkat veletek. Búcsúzunk innen a Dunától, véget ért a pecánk. Egy nagyon mozgalmas és tanulságos horgászat volt, rengeteg mindent tanultunk ismét. Gyönyörű környezetben, úgyhogy nagyon jól éreztük magunkat. Reméljük, hogy ti is találtatok benne olyat, amit tudtok hasznosítani. Csak ajánlani tudjuk, így van? Hát így van, ez a dunai horgászat, ez szerintem nagyon-nagyon magas iskolája a harcsázásnak, az itt megfogott harcsa értéke is Balinak rabolna. Dolga nagyon jó, úgyhogy tartsatok velünk a következő epizódban is, és kövessetek minket, még menjünk balinozni. Így van. Sziasztok! Sziasztok!